Sziasztok, Hambalkó Rita vagyok, a Prezinél dolgozom. A titulusom az Recruitment Manager. Ez azt jelenti, hogy én vezetem azt a csapatot, akik megkeresik és kiválasztják a megfelelő szakembereket a különböző pozíciókra. Hibázhat-e a munkatársunk? Ez egy nagyon fontos kérdés, erről szeretnék most kicsit hosszabban beszélni, hogy mennyire megengedett az a mai világban, hogy hibákat kövessünk el. Alapvetően, ha belegondolunk, a tanulási folyamatnak a része az, hogy folyamatosan hibázunk. Tehát ha bármilyen új dologba belevágunk, elkezdünk valamivel foglalkozni, nyilvánvalóan elsőre nem fogunk tökéleteset csinálni. Ez meglepett néhány embert, mert azért van bennünk egy ilyen tanult módszer, hogy de mindent elsőre tökéletesen kell tudni csinálni. Ettől az emberek elkezdenek szorongani, rettenetesen félnek attól, hogy elrontanak valamit, és így olyan következményeket projektálnak be maguknak, ami teljesen irreális. Nálunk a Prezinél van egy olyan elfogadó, biztonságos környezet, ami megengedi, hogy igenis hibázzunk. Ugye a szoftverfejlesztés az egy olyan dolog, ahol nagyon sokat kell tanulni, folyamatosan fejleszteni kell a tudását az embereknek. Ez magával hozza annak a lehetőséget, hogy dolgokat el fogunk rontani. De hogyha nem engedjük meg magunknak ezt, akkor soha nem fogunk új dolgokat megtanulni. Tehát valahogy el kell jutni oda, hogy magunkat felszabadítsuk ez alól a szorongás alól, hogy nekem nem kell tökéletesen tudnom megcsinálni valamit elsőre, hiszen hogyha tanulok, akkor ott egy csomó dolgot el fogok rontani, ami teljesen oké. Egyébként ez a fajta gondolkodás a legtöbb embernek, akit felveszünk ide a Prezihez, borzasztóan új, és mindig látom a döbbent arcokat az interjúkon, hogy hát ez hogy lehet, hát hogy nálunk nincs így felelősségre vonás. És azt kell, hogy mondjam, hogy ebben a formában nincsen szőnyeg szélére állítás nálunk a Preziben. Persze, itt is elrontunk dolgokat, hiszen, amint mondtam, ez a tanulási folyamatnak a része, de nem gondoljuk azt, hogy egyetlen ember tehető felelőssé valamiért, hogyha nem sikerül valami, illetve határidőre nem sikerül valamit megcsinálni. Mit csinálunk ilyenkor? Általában összeülünk, csinálunk egy retrospektív meetinget, ahol kielemezzük a helyzetet, hogyan jutottunk el idáig, miért történtek így ezek a dolgok, próbálunk tanulni a hibáinkból, azért, hogy legközelebb felismerjük ugyanezt a helyzetet, lássuk, hogy oké, akkor itt most nem A irányba kell menni, hanem B irányba. Ettől nem fog megismétlődni majd újra ez a helyzet. Szeretnék most veletek megosztani egy személyes tapasztalatot. Volt egy szakember, akivel megvolt az interjú, de valahogy annyira belemelgettünk a beszélgetésbe, hogy nem kérdeztem meg a fizetési igényét, és ugye ment így a folyamat, következő interjúk, és akkor a végén ott voltunk, hogy szeretnénk őt felvenni, és akkor megnéztük a jegyzeteket, és hát fogalmunk sem volt, hogy mennyi a fizetési igénye. Hát ez egy elég nagy hiba azért a recruitmentben. És mentek a levelek, mindenki így ilyen feszült hangulatban levelezett egymással, és én a villamoson olvastam ezt a levelezést, hát teljesen leizzadtam, mire beértem, ez egyébként az első időkben volt, az első 2 hónapban, amikor elkezdtem itt dolgozni, és hát már így rettegtem, hogy akkor ott mutatják, hogy ott az ajtó, le kell adni a kártyát, viszlát MacBooker, és beértem, és akkor Christopher, a főnököm, egy ilyen nagy amerikai kopasz ember, óriási szíve van, így meglátott, és akkor én így remegtem, odajött, és így megölelt, és mondta, hogy na hát legközelebb azért így meg kéne kérdezni, hogy így mennyi a fizetési igény az embernek. És így akkor a kő esett le a szívemről, hogy nem gondoltam, hogy ilyen van. És ez nagyon felszabadító egyébként egy ilyet megélni, mert onnantól kezdve magaddal is sokkal megengedőbb vagy, kevesebbet stresszelsz, kevesebbet feszülsz, és így tudod, hogy te is csak ember vagy, a többiek is csak emberek, és ez így van jól, néha mindenki valamit elront. Egyébként, hogyha érdekel benneteket ez a fajta miért nem hibáztatjuk egymást témakör, akkor László Boknak, a Google HR vezetőjének a könyvében, aminek az a címe, hogy Work Rules, többet olvashattok ebben a témában.